Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt, ahogyan azt megszokhattátok. Csodálatos hétvégét ismételtem mindenkinek, huppanjatok le, érezzétek otthon magatokat nálunk, és ha van kedvetek, próbáljátok ki majd ezt a nagyon csinos, és azt mondhatnám tényleg nagyon finom kis banános szeletet. Roppant mód egyszerű az összeállítása, el kell készíteni, ki kell próbálni akár az ünnepekre, azelőtt hétköznapokra, hétvégére, teljesen mindegy, szülinapra, névnapra, sok-sok alkalmat tudnék mondani, házassági évfordulóra, na, oda kell pattintani. Mutatom és mondom az alapanyagokat, láthatok egy kevés vajat, sütőport feltétlenül szitáljátok át, ezt minden receptnél elmondom. Láthatok kevés vaníliás cukrot, lisztet, a lisztet is, ha gondoljátok, én át szoktam szitálni, azt is érdemes, nagyon gyorsan át kell szitálni, tényleg egy fél perc alatt megvan az egész. Láthattok tejszínt, kakaót is szitáljátok át. Akkor én nagyon gyorsan végig is mondtam mindent a szitával kapcsolatban. Láthattok barna cukrot, kristálycukrot, tojás, banán, sót. A banánt most jelen pillanatban úgy helyeztem ki, random mennyiség, lehet, hogy egy pici szükséges még hozzá, majd pontosan visszamérek nektek mindent. Itt az a lényeg, és hát nem mindegy, ekkora banán, mekkora a szára a banánnak, na, majd megadom nektek a tiszta súlyt, megadom a bruttó súlyt, tudtok hát spekulálni, mennyi banánt kell venni. Amit a deszkán még nem láthattok, hamarosan hozom a sütőformát, abba épp egy mogyorónyi vajat teszek, épp egy pici morzsával meghintem, és abba az epizódba jön majd még egy kis barna cukor, amit kihelyeztem. Továbbiakban, amivel majd le fogom önteni a tortánkat, kis süteményünket, készítek egy ganást, az összességében tejszínből, habtejszínből és csokoládéból áll. Ezt az adott helyzetben, adott időben, vagy külön meg fogom nektek mutatni. Elkezdjük magát a tésztát. Indult a tésztának az összeállítása. Fölütöttem 4 darab tojást, épp egy nagyon pici sót teszek bele, hozzáadom a kristálycukrot, és a szokott módon egy ilyen jó, kőkemény, erős habot készítek. Ez kb. Egy a 1,5-2 perces folyamat. Ebben a pillanatban, és mutatom nektek, meg vagyok a testes kis habunkkal. Annyi fog történni, alacsony fokozaton hozzáteszem a tejszínt, jó zsíros tejszínt, és ezt a pici felolvasztott vajat éppen, hogy át fogom keverni, utána jöhetnek a száraz alapanyagok. Mehet hozzá a tejszín, és ez a nagyon pici vajacska. Nagyon-nagyon hasznos a tésztában mindkettő. Jó, le is kapcsoltam, ennyi volt az egész. Ezt félreteszem, és jöhetnek a száraz alapanyagok, amiket egyszerűen össze fogok csak forgatni. Liszt, kakaó, sütőpor, vaníliás cukor. És mint összeforgattam, utána folyamatosan hozzá fogom adni a tojáshabhoz. Dolgozzátok össze alaposan, azért az nagyon fontos. És amit említettem, az meg legyen átszitálva. Lehetőség szerint természetesen. Na, azonnal meg is vagyok. Tökéletes. Indítom a gépet alacsony fokozaton, és folyamatosan hozzá fogom pumpálni. Mindig egy-egy evőkanállal csak. Természetesen addig, ameddig el nem fogy. Ebben a pillanatban meg is vagyunk a tésztával, hadd csöpögjön az anyag, nagyon-nagyon hasznos, vigyázzunk rá. Szilvike menet közben volt olyan kedves, ide készítette nekem a csatos formát, benne egy pici vajjal, ez egy mogyorónyi vaj, nem szoktam mérni, felesleges, hogy tényleg egy pici kocka vajat bele kell tenni. Annyit szoktam tenni, a formát minden esetben, és sok-sok videóban láthattátok, egyszerűen intenzív mozdulatokkal alaposan oldalát, szélét ki fogom kenni. Utána jön bele a morzsa és egy kevés barna cukor. Természetesen utána következik a banána. Na, nyugodtan ezt a picit el lehet használni.
el kell kenni benne, ne sajnáljátok. Tökéletes. Na, ennyi volt a történet, jöhet a zsémorzsa, egyelőre ennyit teszek bele, szépen szétkínálom benne, és természetesen úgy, hogy viszem az oldalaira is. Óvatosan, minél kevesebb jöjjön ki, és természetesen a tészta majd ne ragadjon oda. A felesleges morzsát ki kell ütni belőle. Megyek, kiütöm. Van itthon valaki? Na, ennyi volt. Megtörlöm a praclimat, és folyt köv. Mutatom nektek, jön bele a barna cukor. Ez a morzsa már nem is kell. Megfogom a barna cukrot, és mindenhova jusson, szépen megszórom az alját. Tökéletes. Nem egy nagy mennyiség, de majd érezni fogjátok a jelentőségét. Tökéletes, ezzel is meg vagyok. És jöhetnek a banánok olyan szinten. Hozok egy kést magammal, elkezdem felszeletelni, és lényegében amilyen kis pozícióba gondoljátok, szépen tele kell rakni az alját. Azonnal mutatom nektek. Nem kell túl vékony, vastag, ennyi körülbelül. Na, és hogy lássátok onnan, akkor innen kezdem. Ezt jól megmondtam. Na, így az alját szépen tele fogom pakolni. Tele fogom, azt mondtam, tele fogom pakolni. Na, akkor javítok, tele fogom pakolni. Hát este van, megmondom nektek őszintén, picit lefáradtam ma, de még egy ilyen sütire teljes mértékben képes vagyok. Na, ennyi. Szépen szorosan, nem maradjon sok hely. Tovább is léphetünk, és látjátok, gyönyörű szépen kitöltöttem a formának az alját, ráhelyeztem a barna cukorra a banánszeleteket. Egyébként információképpen 2 darab banán került bele, tehát így már lehet kalkulálni, és majd amikor rákerül a ganázs, akkor is körülbelül 2-2,5 pucolt banánt fogok felhasználni, de mint ígértem nektek, le fogom mérni, mert itt még valami meg van pucolva, vissza tudom mérni. Na, mi itt a lényeg? Jöjjön a tészta, és menet közben begyújtottam a sütőt 180 fokra, alsó-felső sütési módozatba fogunk sütni. Hadd szóljon, jöhet rá a tészta, egy spatulával kivarázsolom, utolsó cseppig, nagyon-nagyon fontos, nem maradjon benne szinte semmi, ha benne marad egy pici, lehet nyalakodni, lehet kóstolni. Na, itt még van egy miniatűrnyi, kiszedjük, és egy habkártyával gyönyörű szépen el fogom húzni. Először lehet egy kis billegtetést, egy kis formázást, és innentől kezdve jöhet a habkártya. Az a lényeg, hogy nagyjából egyenlő részbe húzzátok el. Ahogy felfűt a sütő, azonnal teszem be. Nagyon-nagyon szép a tészta. Jó, tökéletes, ennyi. Lekocogtatom, 1 perc múlva megy a sütőbe. Felfűtött a sütő 180 fokra, pakolom be a süteményt, és így lesz egy kis időm most csomagolni nektek pár darab könyvet. Ahogy megsült, mutatom nektek. Kerek fél óra elteltével jöhet ki ez a csudaszép tészta. Az illatokról nem is beszélve, kikapcsolom a sütőt menet közben. Na, elkészültünk, olyan szinten vagyunk, és nézzétek meg, gyönyörűségesen válik le az oldalától a tészta, pontosabban a sütőforma oldalától. Na, annyit kell ilyenkor tenni, és aki nem biztos a dolgába, a legmagasabb ponton tudjátok, meg kell szúrni, viszont nézésre nincsen nyers tészta rajta, ez a lényeg. Hagyjuk kihűlni, kb. 15-20 perc, és utána készítem a ganást, mutatom nektek a továbbiakat. Nagyon-nagyon kellemes lett. Meg lehet tapizni, rugalmas, nagyon-nagyon kellemes a tészta. 30 perc, több idő nem kell neki. Nagyon kellemesen meghűlt a tészta, készült a ganázs, és látjátok, vízgőz fölött dolgozom, éppen hogy csak gyöngyözik. Elkezdtem fölmelegíteni a tejszínt, és ebbe a pozícióba szépen elkezdem hozzáadni a csokoládét, és lényegében simára fogom keverni. Ennyi az egész. Körülbelül 2 perces folyamat. 3 perces. Elolvad a csokoládé, mutatom nektek.
és meg tudjuk önteni a süteményt. Nagyon fontos az eljárás, hiszen így nem tud odaégni. Kellemesen el fog olvadni. És ki fog krémesedni. Ha lenne itthon egy nagyon pici mézem, akkor egy kanállal tennék még hozzá. De így is tökéletes lesz. Pár perc elteltével mutatom nektek, megszületett a ganázs. Ebben a pillanatban a tűzhelyet el is zárom. És még egyelőre nem öntöm rá a süteményre. Megtörlöm a habüsnek az alját, idehozom a deszkára, és várok kb. 1 vagy 2 percet maximum, utána fogom nyakon borítani. Nagyon-nagyon szép lett, nézzétek meg. Nem spórolunk, megy rá az összes. Szép, selymes, fényes az egész. Egy picit hagy hűljön. Tudományosan jöhet a sütemény megborítása, leborítása. Hát ilyenkor lényegében annyit szoktam tenni. Jusson mindenhova. Végigmegyek minden oldalon, de látjátok, van mennyiség. Nem sajnáltuk. Bele fogom csorgatni, és egy nagyon-nagyon picit meg fogom ráncigálni a formát, így csúnyán szólva, és gyönyörű szépen el fog terülni a csokoládé mindenhova. De hát nem is kell semmit mondanom, látjátok. Kitúrjuk az alapanyagot, jusson mindenhova, és nem pocsékolunk, nem pazarlunk, minden egyes kis csokoládé csepp kerüljön bele. Nagyon jó, ennyi, és mint említettem, most épp egy picit megmozgatom, akár meg is lehet ütögetni, ennyi. Hagyom megint csak egy picit hűlni, 3-4 perc, hozom a banánt és helyezem rá. Természetesen aki gondolja, akár így lehet hagyni, és amikor teljes mértékben kihűlt, be lehet tenni a hűtőbe, vagy éppen már lehet fölszabdalni, rátok van bízva. Én egy nagyon pici banándíszítést teszek rá, de tényleg, hát ez ízlés kérdése. Na, hamarosan mutatom nektek. Jöhet a sütemény díszítése, és mint említettem nektek, ez nem szabályszerű, tehát ha gondoljátok, akkor rátesztek, ha nem, nem. Vagy esetleg egy kis pörkölt, tört magyarót is rá lehet tenni, az is fantasztikus ízvilág. Ahogy gondoljátok, na hadd szóljon, első szelet az enyém. Most lényegében ilyen kis szeleteket gyártva, ahogy ti gondoljátok, minektek a szimpatikus, olyan alakzatba kell rakni. Teljesen jó. Na nézzük. Elkezdem belepakolni, és még enyhén látjátok, meleg a csokoládé, gyönyörű szépen bele fog ülni. Na most, hogyha másnapra szeretnétek ezt elrakni, akkor nyilvánvaló tudjátok, barnul a banán. Esetleg annyit lehet tenni, hogy ebben a csokoládéval, ami még egy kicsit langyos, egy kenőtollal át lehet húzni a banánokat. Nagyon-nagyon jó megoldás. Vagy van még egy dolog, hogy egyszer egy kis vaníliás, kakaós porcukorral megszorjátok. Elkészült teljes mértékben a sütemény. Egy fóliával letakarva viszem a hűtőbe. Amikor teljes mértékben és jéghidegre kihűlt, akkor fogom felszeletelni. Hát íme így néz ki egy kis banános házi sütemény, érdemesként elkészítve, nagyon-nagyon finom ízvilág, csokoládéba beülve a banán, fantasztikus ízek. Aki szereti a csokis banánt, az tudja, miről beszélek. Na, nem sokára mutatom nektek felszelve ezt a kis szépséget. Nem is annyira szép, de nagyon-nagyon finom, vigyétek el. Fóliázom, viszem a hűtőbe. Hamarosan mutatom. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek a szokiféle banános szeletet, már kitállalt verzióba, kitállalt állapotába. Tekintsétek meg, roppant mód finom sütemény, és láttátok az oldalunkon, a lejátszási listáknál tényleg rengeteg édesség, desszert, sütemény, torta, apró sütemény, ne tovább sósütemény, és sorolhatnám, föl van már pakolva, érdemes betekinteni oda, főleg, hogy jönnek az ünnepek, és hát ezt a kis süteményt is tiszta szívből ajánlva nektek, készítsétek el, aki szereti a banánt, aki szereti a csokoládét, a nagyon-nagyon kellemes tésztát hozzá, az nem fog semmiféleképpen benne csalódni, meg lehet letni tényleg a vendégeket,
és láttátok, hát mondhatom ezt, sok-sok videóban ezt is így mondom, így említem, játékos az elkészítés, semmi flaxni nincsen benne. Itt egy dologra kell talán odafigyelni, és ami a legtöbb időt, ha úgy mondhatnám, igénybe veszi, a hűtőbe való pihentetés. Utána össze kell rakni, bármilyen díszítést rá lehet nyilvánvaló pakolni. Ez egy nagyon-nagyon egyszerű dolog, amit készítettem, rászeleteltem a banánt viszonnézésre. Akár itt lehet egy kis tejszínhabbal dúsítani, és sorolhatnám, akár egy kis marcipándíszt rátenni. Na, ez már teljes mértékben rátok van bízva. Fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel. Fölkapom a kis szeletemet, hogy lássátok, mi a történés. Nagyon-nagyon szeretjük ezt a sütit, és mutatom a talpát. Rá van sülve a barna cukortól, ez az alsó kis banánréteg, fantasztikus. Mindenkinek jó étvágyat hozzá, nagyon kellemes hétvégét, és tiszta szívből javaslom, próbáljátok ki. Szevasztok! Ne kapcsold ki. Mutassuk meg a belsejét. Nem tudom összenyomni így, mert tiszta csoki leszek, ezt nézzétek meg. Vaj, puha, szaftos, krémes az egész. Jó egészséget hozzá, sziasztok! Nagyon finom.